Meg is érkeztem, mindjárt megyek föl, de még előtte elmondom, hogy nem merem kitenni a videót, még mindig, nem tudom miért. Az olyan érdekes, már megosztottam egy csomó mindent arról, hogy miért nem merjük ezeket a dolgokat csinálni. Pontosan tudom, hogy miért nem merem, pontosan tudom, hogy mik a jelei mindenféle ilyen, bármilyen diagnózisnak is akár, vagy mindegy, nem kell diagnózisnak se hívni azokat a dolgokat, de egyszerűen nagyon félelmetes. Pedig tudjátok mit? Amit még el akartam mondani, és olyan érdekes, hogy reggel van, rossz idő van, nem süt a nap, hideg van, és olyan, ilyenkor nekem nincs olyan, hogy is mondjam, lelkesedésem, életerőm, pedig az van folyamatosan, azt gondolom, de nem, inkább estefele van jobban, akkor úgy érzem, hogy annyi energiám van, és mindent is csinálnék, és annyi gondolatom van, és eltervezem, hogy akkor holnap mit fogok csinálni, és hogy veszem fel a videót, mit fogok benne mondani, és jön a másnap, azaz a most, és egyszerűen elmegy az ihlet, elmegy minden, amit úgy gondolok, és érzek, hogy oké, ezt most elmondom. De hát ez van. Most mit csináljon az ember? És ezeket most lehet, hogy meg fogom osztani mindenhol, ahol csak lehet. Mert annyi mondani való van, és valamikor el kell kezdeni olyan bátornak lenni, hogy fölteszi az ember, és aztán már csak folytatja, és ennyi. Fölveszek valamit, hopp, fölteszem, kész, ennyi. Vágatlanul, filter nélkül, meg mindenhogy, amilyen az élet, amilyen igazából, amilyen vagyok igazából. Tudjátok, milyen nehéz a kamerába nézni? Mert magamat nézném így, nem, én a kamerába kell, hogy nézzek, hogy rátok nézek. Mert ezt nektek mondom, mindenkinek. Persze magamnak is, mert hát miért is csinál ilyen felvételeket az ember magának is. Hát meg persze azért, hogy mert szereti. Egyébként ez is egy fontos téma, hogy miért kezdem el ezt az egészet. Hú, majd elmondom a következőbe, vagy az azt követőbe. Csak már tegyem föl, fölmegyek mamához, és fölteszem. Megígérem magamnak.